Mai vendégem Bakó Gábor, környezetmérnök, az Interspect Kft-től. Szia! Szervusz! Hát köszönöm szépen, hogy itt vagy. Egészen pontosan ti mit csináltok? Nagy vonalakban térképeket készítünk repülőgépek segítségével a levegőből. Jó, ebben mi az új? Ebben semmi, ezt valójában az első világháború óta művelik, csak akkor még filmre fotóztak, és ezt előhívták, majd szépen nézegették a így elkészült légifelvételeket, és átrajzolták a térképre, és később ez annyiban pontosodott, hogy megtanultak az emberek mérni a fényképek segítségével, mérőképpárokból, most pedig digitális. Jó, az, hogy digitális, az, hogyha nem evidencia mindenki számára, az miben nagyobb segítség, mint hogyha filmre történne? Ez elég nagy segítség, mert a kép egyből visszaellenőrizhető egyrészt, tehát a képsorozatok átfedése, minősége, páramentessége, és még sorolhatnám, hányféle tényező játszik itt szerepet, ez mind ellenőrizhető. Egyből tudjuk, hogy meg kell ismételni egy felszállást. Ugye sokszor nem mindegy, egy hét múlva már ugyanezt az eseményt nem biztos, hogy le lehetne fényképezni, és azért is, mert nem kell előhívóra költeni, nem kell olyan laborokat fenntartani, mint korábban. És a legnagyobb dolog az egész történetben, hogy amennyiben lenne azt jól értelmezem, az, hogy ez ugye 3D kép lesz. Így van. Ezt fizikailag is el lehet képzelni, hiszen ezeket 3D nyomtatóval is lehet nyomtatni, gyakorlatilag terepasztalokat lehet nyomtatni egyből adott területekről. Ez egy elég modern technológia, de amit régen is csináltak, egy virtuális térben le lehet képezni a tájat. Ez egy pontfelhőként kell elképzelni, egy színezett pontfelhőként, amely valóságot méretarányosan adja vissza. Akkor most itt nagyjából tisztában vagyunk azzal, hogy ti mit csináltok, de ugye én úgy köszöntem be, hogy ez egy fantasztikus, hihetetlen, és próbáltuk itt a jelzőket, minél több jelzővel életni benneteket, hogy a legnagyobb újítás, ami miatt ez tényleg egy ilyen innovatív magyar fejlesztésnek tudható be, az egész történetben, az hol helyezkedik el? Ez többrétű dolog. Először is a kamerák, amikkel készítjük ezeket a felvételeket, azok saját fejlesztésűek, tehát ezt a mi csapatunk fejlesztette ki. Jó, de ezek gondolom, ami akkor ilyen digitális? De digitális. És de ti építettétek meg a vázát a gépnek, a mechanikáját, vagy éppen akkor a számítógépes vezérlés, szóval hogy így mennyire a tiétek az egész? Igen, ez egy érdekes kérdés, ugye a váz az magában nem egy nehéz dolog, mert azt kedven megterveztük és legyártattuk, de maga az, hogy milyen fényképezőgépekből szereltünk ki alkatrészeket korábban, hogyan építettük össze, az mind hosszú kísérletezés eredménye volt, aztán később, hogy honnan rendeltük meg azokat az adott alkatrészeket, eleinte mi is kész fényképezőgépekből és mérőkamerákból indultunk ki, azokkal dolgoztunk korábban, és rájöttünk arra, hogy hogyan lehet bizonyos alkatrészekből jobbat építeni, úgyhogy magunk építjük meg, igen. Nyilván érzékelőket Magyarországon nem állítanak elő, az optikákat is először készen szereztük be, aztán ráéreztünk arra, hogy jobb, hogyha mi rakjuk őket össze, mert a repülés ez egy elég kényes fényképezési ágazat, nagy a rázkódás, és elkalibrálódnak, elállítódnak az optikák, elcsúsznak a lencsék, a hagyományos objektívekben, úgyhogy ezt célszerű volt nekünk megalkotni, és így alakultak ki ezek a kamerák. És amit kérdeztél, hogy mi ebben az újítás, a felbontás, a részletessége ezeknek a felvételeknek, hogy ezeket a nagy sűrűségű pontfelhőket és nagy pontoságú pontfelhőket már repülőgép fedélzetül is el lehet készíteni. Ez számban mondva? A felbontást tekintve? Fél centiméteres részletességet tudunk garantálni jelenleg, ez ami biztonságosan, tehát biztonságos magasságból elkészíthető, akár 2 kilométer magasról is ezt meg lehet valósítani. Fél centi? Fél centiméteres részletességet. Ez azt jelenti, hogy már akár 5 centis objektumok is biztonsággal azonosíthatóak. Ugye, hogyha fél centiméteres a részletesség, és mondjuk egy fél centiméteres élőlény van a Föld felszín, azt nem tudjuk azonosítani, az csak egy pixel. Tehát mindig nagyobb felbontással kell dolgoznunk, mint amit szeretnénk detektálni, mint amit a térkép fel szeretne mutatni. Jó. Még azt, amikor kicsit az eszközökről beszéltél, akkor volt nektek szabadalmatok? Vagy mindig az volt, hogy valahonnan a legfontosabb és a legjobbat kiszereltétek, kicsit átalakítottátok, és szereltétek a ti gépetekbe? Hogy miért nem szabadalom, ennek több oka is van. Az első oka, hogy sokkal gyorsabban fejlődik a technológia, mint hogy sorozatgyártásba kerülhettek volna ezek az eszközök, meg nem is ez volt a célunk igazából. Itt az első nagy dolog, amit észrevettünk, hogy a sorozatban gyártott kamerák, mire kikerülnek, már nagyon sokszor elévülnek. És azokat el kell adni, mert legyártották őket, mi pedig saját magunknak és a megrendelők számára speciális térképészeti feladatokra gyártottunk egyedi eszközöket, és ezeket módosítottuk is. Az első kamerát megette a második, hiszen somó alkatrészt felhasználtunk utána belőle, ez egy folyamat volt. Ettől még persze lehetett volna szabadalom, de ugyanakkor a szabadalom az jelenleg úgy működik, hogy minden országra külön kellene megcsinálni ezt, és ha külföldről hoznák be, akkor már nem feltétlenül úgy érvényes. Ez egy nagyon bonyolult jogi procedúra lett volna ez, amire sem pénzünk, sem időnk nem volt. Felébredtek reggel, és aznap meló van.
Hogy néz ki egy ilyen nap? Jó, hát ez nem azon a napon kezdődik el, amikor a fényképezés van, már csak a jogi oldalról sem. Ugye Magyarországon mind a honvédségnél a légifényképezést előre engedélyeztetni kell, a repülést is engedélyeztetni kell, tehát ennek van egy jogi procedúrája, és hát ennek fejében repülési tervet kell készíteni, meg kell nézni, hogy lehet gazdaságosan befényképezni egy adott területet, minden terület más és más távolságra helyezkedik el a bázisrepülőtértől, más az alakja, milyen irányból, milyen sorirányból kéne megrepülni, milyen magasságból, ahogy te is mondtad, milyen optikával, inkább magasabbról, teleobjektívvel, vagy alacsonyabbról és kisebb páratartalom terheli akkor a felvételeket. Ezt mind el kell határozni, meg kell nézni, megrendelőnek milyen felbontásra van szüksége, mit szeretne látni azon a felvételen. És ezután ezt engedélyeztetjük, ez már hetekkel előre lezajlik, ugyanis egy héten belül Magyarországon nem lehet ezekhez az engedélyekhez hozzájutni általában, ez a tapasztalat, és hát ugye a legjobb időjárású napot ki kell választani. Tehát itt egy kis várakozás is benne van a történetben, kimegyünk a repülőtérbe, hogy ne legyen felhős, ne legyen eső. Így van, és ez mindez a célterületen. Tehát az is előfordult, hogy repülőtéren mi nagyon jól érezzük magunkat, de felszállni nem érdemes, mert az ország másik felében éppen akkor olyan komoly felhők képződnek, ami miatt tarka lenne a felvétel, és ez nem lenne esztétikus. Jó, akkor azok az előkészületek, megkaptátok azt, hogy repülhettek, kaptatok egy berepülési engedélyt mondjuk a település fölé, szóval ezek a részek megvannak, az időjósok megmondták, hogy frenetikus lesz, akkor ez a része megvan. Hogyan tovább? Hát kezdjük a repülőgépnél talán. Tehát már maga a repülőgép sem egy hagyományos repülőgép, hiszen fotogrammetri célból átalakított repülőgépről van szó, ami a következőket jelenti. Eleve látunk egy hatalmas lyuk a hasa alján, amit nem a helyszínen vágtak ki, hanem már a gyárból úgy érkezett a gép, és a tetején is van egy lyuk, amin keresztül az antenna ki van vezetve, a GPS antenna, hiszen ezeknek a fényképeknek minden egyes képkészítési pontból koordinátái vannak, és dőlését is rögzíti a kamera. Tehát minden egyes képnek tudjuk a készítési helyét utólag, ezáltal sokkal könnyebb feldolgozni a felvételeket. Itt pont azt látjuk a felvételen, hogy bemérjük a repülőgépet, hiszen meg kell teremteni a kapcsolatot a kép bal alsó részén látható mi általunk készített mérőkamera és az antenna fáziscentruma között. Tehát, hogy az a pont, az valóban a fénykép készítési helyét ábrázolja, és ne azt, ahol az antenna föl volt szerelve. Szóval itt ez egy nagyon összetett dolog, és amikor már ez megvan, tehát van egy ilyen repülőgép, akkor nekünk csak az a dolgunk, hogy kimenjünk a helyszínre, beillesztjük a helyre a kamerát, és ezt sokszor újra mérjük, mert nem biztos, hogy pont ugyanúgy fog bekerülni, és itt már azért centiméterek, sőt milliméterek számítanak, hiszen hogyha abba belegondolunk, hogy milyen magasan repülünk, azok a milliméterek métereket jelentenének hibában a felszínen. A felszállás után elkészítjük a felvételeket, sorokat. De ne haragudj, csak egy ilyen gyakorlati kérdés, hogy ti lakossági GPS-eket használtok erre, vagy ilyen katonait, mert a sokkal pontosabb, tudod, hogy így a nem, geodéziai GPS-eket használunk, ezek nyilván sokkal pontosabbak, és ezek mellett korrekciós élet vásárolunk hozzájuk, amit a lakossági GPS-ek egyébként nem is képesek fogadni. Ez teremti meg azt a lehetőséget, nem méteres pontosság, hanem centiméteres pontosság vagy az alatt. Jó. A GPS-ek. Na, akkor a gépen vagytok. A gépen vagyunk, itt 3 fős a személyzet, áll egy pilótából, egy műszaki vezetőből, aki elhárítja az esetleges problémákat, vagy hogyha át kell szerelni, mert 2 feladatot teljesítünk, és különböző alkatrészeket ki kell cserélni, mert nálunk ugye ilyen is előfordulhat, akkor ezt megoldja, és áll egy operátorból. Ott helyben a levegőben, vagy akkor földet kell? Hát ott helyben a levegőben egy felszállás az önmagában is drága, sőt, hogyha vissza kell repülni egy terület fölé, tehát nekünk ezekkel a költségekkel sajnos számolnunk kell, úgyhogy sokszor fönt a levegőben, és van egy fényképész, ez általában én vagyok, a mi esetünkben, persze van váltó személyzet is, a legtöbb esetben, és nekem pedig az a dolgom, hogy a sorok között ellenőrizzem, hogy a kellő átfedés megvolt, amikor elfordulnak a következő sorra, és egy előre tekintő, lefelé néző élőkamerán keresztül látom, hogy jön-e be esetleg alánk felhő, mert kritikus esetben azért árvíz esetében nem lehet megvárni a tökéletes időjárás, tehát ilyen is előfordul, akkor be tudok fényképezni még a sorban, hiszen ez meg van tervezve a repülés, valamilyen szinten automatikus koordinátára exponálunk, de van, amikor a 2 koordináta közé is be kell lőnöm, mert akkor pont látom a felhő alatt azt a területet még, mielőtt átszöntünk a felhő, vagy alattunk, bocsánat. Tehát be tudom fényképezni ezeket az őröket, és nem kell visszamenni, majd később megismételni ezt a felvételt, ez sokat számít. Tehát itt effektíve egy programozott fényképezésről beszélünk, egy előre tervezett fényképezésről. De az expo gombot te sütöd el ilyenkor, például amikor be kell fényképezni, vagy a rendszer ezt automatikusan csinálja, nem, vagy a rendszer pittyen, amikor expózni kell, vagy hogy... Nem, itt tényleg ez a lényeg, hogy előre van tervezve a fényképezés, de ha valami X-szer van, mint amit az előbb mondtam példát, igen, akkor én is bele tudok nyúlni, és oda kell figyelni, és bele is kell nyúlnom, mert százezreket lehet bukni azon, hogyha vissza kell menni, és meg kell ismételni. Tehát a fotósnak itt még van jelentősége ebben a szakmában. És akkor
gyakorlatilag a munkának a kis része zajlott még csak le, mert utána ki kell menni a terepre, és még geodéziai felmérést kell végezni hozzá, amikor fix pontokat mérünk be, térképét tudjuk alakítani ezeket a felvételeket. Másrészt azért fontos, hogy meg tudjuk állapítani a térkép pontosságát, mert az a térkép, aminek nem tudjuk, hogy mennyi a pontosság, az nem térkép, hiszen nem értelmezhető, hogy szabatos-e, tehát hogy valós. A Földön is csináltok képeket? A 3D-s munkához igen. Ez egy érdekes dolog, mert hogyha repülőgépről, egy 3 dimenzióban rögzítő fényképezőgépről gyakorlatilag leképezzük a tájat és az épületeket, akkor ezek még nyersképek, ezeket ugye fel kell dolgozni. Nem lesz meg az eresz és az eresz alatti rész. Az épületek falának felső egyharmada hiányozni fog, de nem lesz adatunk. Tehát ilyenkor érdemes, hogyha egy teljesen 3D City-re van szükség például, akkor érdemes végigmenni a terepen, az utcákon és befényképezni ezeket a részeket hasonló kalibrált mérőeszközzel. Miben különbözik ez most, bocsánat, a Google Earth-től, vagy a Google Maps-től? Ez egy másik lépték, egy teljesen másik felbontás kategória. A Google Earth-on, vagy Google térképen Magyarországról általában nagyrészt műhold felvételek érhetőek el. Nyugat-Európa nagyrészt meg nagy felbontású légi felvételekkel került már föl, tehát ott látszik, hogy sokkal jobb a képminőség is, hiszen a repülőgép az alacsonyabban exponál, és nyilván sokkal kisebb az úgynevezett közeghatás, a smog, a páratartalom, ami terheli ezeknek a felvételeknek a képminőségét. Akkor a tiétek az pontosabb és szebb is. Gyakorlatilag igen. És azt lehet mondani, hogy nagyobb felbontás az nagyobb pontosságot is hoz magával. Ez azért egyértelmű, mert könnyebb kapcsolni a felvételt. Van egy olyan felvétel, ahol a pixelek méteresek vagy félméteresek, akkor, mint mondtam, sokkal nagyobb az az objektum, amit azonosítani lehet. Persze vannak speciális mérőjelek, amik egyébként javítanának ezen, ezt csak a szakma kedvéért mondom, hogy nehogy belekössenek, és akkor ezeket a felvételeket nyilván meg lehet csinálni akár 4 méter pontosra, és ahogy a Google Earth-nek egyébként a pontossága, az Magyarországon is átlagosan ilyen 4 méter körülire jön ki. Mármint a budapesti méréseink alapján tudom ezt mondani. És hogyha a felvétel mondjuk 5 cm pontosságú, akkor abból akár lehet egy 5-10 cm pontos térképet készíteni, és így tovább. Tehát ez nagyon erősen befolyásolja a felbontás az elérhető pontosságot, és hogy mennyi mindent látunk. Ugye Google Earth-en tűzcsapokat ne keressünk például, mert nem fogjuk meglátni őket. Embereket se látunk a Google Earth-en, hiszen egy embernek a fölülről, tehát árnyékot, vagy ilyen kis pontokat esetlegesen. Esetlegesen, de Magyarországon ez nagyon ritka. Amerikában például valamikor konkrét rendezvényeket lehet látni, és meg lehet számolni az embereket, amikor bekerült egy olyan légi felvétel. De egy félméteres felvételen abban gyakorlatilag belefér az ember, vagy eloszlik, ugye elmosódik, tehát ezért nem látjuk. De egy pár centiméteres ortofoton, mert ugye ennek ez a hivatalos neve, azon már nem csak az épületek, az autók látszanak, hanem azon akár madarakat is lehet számlálni. Tehát a természetvédelem is használja ezt a módszert. Jó, állatkertben forgattatok, erről nekünk van egy kis videófelvételünk is, most azt elkezdjük nézni, és azt szeretném, hogyha erről a projektről egy picit beszélnél, hogy az állatkert, hogy ott a Fővárosi Állat- és Növénykert kért fel benneteket, a főváros kért fel benneteket, ott mi volt a feladat, milyen lett a munka, meg hogyha látsz valami érdekeset majd a képen, akkor azt is, mert kérlek szépen, hogy kommentált, hogy na most éppen azt látjuk. Szóval akkor menjünk el, repüljünk, na így szép, repüljünk el az állatkert felett, hogy ez hogy jött, miként, mikor. Az állatkert térinformatikai rendszerét készítettük, és ennek kapcsán mi úgy gondoltuk, hogy akkor már megkérjük őket, hogy legyen ez a mintaterület, hiszen reprezentatív, Magyarország egyik leglátogatottabb tehát turisztikai látványossága, ahol kipróbáljuk azt, hogy drónnal, tehát távirányítású repülőeszközzel, pilóta nélküli eszközzel elkészítünk egy 3D-s felmérést, és repülőgéppel, ugyanazokkal a paraméterekkel, és megnézzük, hogy mik a különbségek. Kíváncsiak voltunk arra a befektetett energiára, az időre, hogy mikor melyik módszer éri meg jobban, hiszen mind a kettővel foglalkozunk. És úgy találtuk, hogy oktokopterrel dolgoztunk, tehát forgólékcsavaros repülőeszközzel, hogy azzal egy nap alatt az állatkertnek kb. Az 1/4-ét tudtuk felmérni, és ugyanezt a minőséget repülőgéppel 7 perc alatt tudtuk elérni. Az egész állatkertre vonatkozólag, ott pedig 1 napig voltunk jelen ezzel az eszközzel, ami a monitoron is látható. Itt is van, amit említettél, bár most pont kirepült a képből, de akkor azt szűrtétek le, hogy akkor géppel gazdaságosabb, mert ugye ott 7 perc, amit mondtál. Ez területfüggő. Hogyha belegondolunk abba, hogy van egy kis bánya terület, vagy pár épület, vagy egy homlokzat, amit fel kell mérni, azért nem érdemes felszállni, mert beteszem az autóba a drónt, oda viszem, és felmérem azt a adott objektumot. 2 napod. Ugye azt mondtad, hogy az állatkert volt több mint 1 nap.
Igen, de azért a repülőben az üzemanyag az nagyon-nagyon költséges dolog tud lenni, és néha meggondolja az ember, hogy drónt használjon, bár Magyarországon a törvényi szabályozás az eléggé kiszorítja a drónokat, ugye 30 nap legalább még megkapjuk az engedélyt arra, hogy egy távirányítós eszközzel felszálljunk, szóval ez már szabályozva van itt? Én úgy tudtam, hogy a drónok még nincsenek. Szabályozás folyamatban van, de a jelenlegi törvényekből ezt olvassa ki a légügyi hatóság, és jelenleg ez az érvényes szabály, tehát hogyha valaki legálisan akar eljárni, mint mi is, akkor engedélyt és eseti légteret kér erre a területre is. És hogyha mi egy települést szeretnénk felmenni, akkor eszünkbe nem jutna drónt használni jelenleg, ha csak nem valami katonai óriási eszközt, amivel tényleg ezt meg lehet valósítani, de ezeket a kicsi mikrodrónokat nem jutna eszünkbe felhasználni erre, mert tényleg fél évbe telne. Jó, ez most ugye az állatkert. Igen, az állatkert. Hol vannak az emberek, hol vannak az állatok? Ez egy nagyon jó kérdés, ugyanis a mozgó objektumok, ugye ez egy sima videófelvétel, ami helyszínen készült, összevetve a 3D-s felvétel, és a 3D-sen nincsenek rajta az állatok. A mozgó objektumok a háromdimenziós felvételen nem jelennek meg. Ennek az az oka, hogy mivel mozognak, ezért zajt képeznek, tehát a szoftver érzékeli, hogy azok a pontok, amik ott leképződnének, azok hibás pontok, mert az egyik felvételen ott nincs rajta, a másikon ott rajta van. Tehát ott valami hiba van, ezért kapásból zajként leszűri, mint hibát. Ez jobb is nekünk, mert hiszen egy elkent amorf objektumra nincs szükség egy ilyen felvételen. Ha mondjuk valaki kitartja a levegőt és megáll egy helyben, akkor rákerül a felvételre, hogyha bemozdul, akkor nem kerül rá. Ez teljesen automatikusan történik így, úgyhogy általában ezekben a fotogrametriai kiértékelésekben a mozgó objektumok nem kerülnek be, még simán az ortofotók, ezek a légitérképeken, simán előfordulhat, hogy a fotósorozaton a repülőgéppel halad egy autó, és többször megjelenik a felvételen, és ez nem is számít hibának. Igen, de az előbb azt mondtad, hogy annyira récletgazdag, hogy madarakat is lehet számolni. Igen. Ha ülnek a fán? A 3D-s módszer között különbséget kell tenni, és az ortofotó között, ami egy sík felvétel, gyakorlatilag ortogonális vetületben, tehát fölülről ábrázolja a felszínt, ezen megjelenik minden az, mint egy gyors fénykép megállítja a mozgó objektumokat. De az csak felülről van, az csak nem felülről, és ez kétdimenziós, mint egy papírtérképet kihajtogatnák. Úgy. Ezt használjuk erre a számlálásra, tehát ezt populációfelmérésnek simán tudjuk alkalmazni. A 3D-s felvételen viszont a mozgó objektumok nem jelennek meg, mert ott kell az, hogy több felvételen is leképződjön ugyanabban a pontban az adott test. Igen. Jó, de például az állatkertnek itt Budapesten, hogyha rendelnek tőletek egy ilyet, hogy virtuális sétát lehessen tenni az állatkertben, ami nyilvánvalóan egy nagyon jó dolog, hát de úgy engem, mint internetfelhasználót nem fog úgy érdekelni a virtuális sét, hogy nem látok állatokat az állatkertben. Mert akkor miért menjek virtuális sétára az állatkertbe, hogyha nincs állat? Nem? Hát nem is rendelték meg, ezt magunktól csináltuk, úgyhogy okay. ez csak, sőt mi kértük meg őket, hogy használjuk tesztterületnek, ha már úgyis ott dolgoztunk, ők virtuális sétát kétdimenzióban ortofotón rendeltek is korábban. Ez a Zoomi projekt volt, ami világrekord is volt akkor. Ezt 2009-ben csináltuk nekik, és mai napig elérhető az interneten, és tényleg meg lehet nézni fölülről az állatokat a kifutóikban. Jó, de akkor az jelen pillanatban arra nincsen megoldás, hogy például, hogyha ti csináltok egy 3D-s felvételt, akkor maradjunk az állatkertnél, annyit beszéltünk már róla, hogy úgy lehessen azt leképezni, hogy utána én úgy tessek egy 3D-s virtuális sétát az állatkertben, hogy állatot is lássak. Szóval jelen pillanatban arra nincs megoldás, mert hogy zajként értelmezi a program. Mindenre van megoldás, mivel fejlesztők vagyunk, csak nem biztos, hogy megéri. Ugyanis ez nagyon egyszerű. Optikailag ez arra van szükség, hogy egyszeresüljön el rengeteg mérőkamera különböző pontokban. Ugye a repülőgépen egy mérőkamera teljesíti ezt, mert halad a repülőgép oda-vissza sorokban, és ezek a képek sorozatban elkészülnek. Viszont ahhoz, hogy egy mozgó objektumot vagy egy állatot kimerevítsünk, az kéne, hogy minden bázispontból azonos időpontban, tehát nanoszekundumra azonos időpontban süljön el a kamera. És pont ezzel a módszer egyébként mind embereket, mind tárgyakat stúdióban mi készítünk háromdimenziós modelleket tárgyakról például. Ez úgy működik, hogy rengeteg kamera néz egy pont felé, és az adott pillanatban sül el. Ez azért fontos, mert hogyha egy emberről készül ez a felvétel, mondjuk egy orvosi alkalmazásban, akkor ez az ember nem tud nem pislogni, nem levegőt venni, tehát nagyon fontos az, hogy azok a felvételek egyszerre készüljenek el. Viszont egy nagyobb térről, ezt nagyon nehéz volna elképzelni, és amit felvetettél az állatkert kapcsán, az egy nagyon jó példa arra, hogy ha mondjuk drónokon lennének ezek a kamerák, és azok egyszerre repülnék be ezt a területet, és egy adott időpillanatban sülnének el azok a kamerák, akkor az összes állat látszana a felvételen, még ha mozog, akkor is. Csak ez nagyon költséges. Nyilván. Nyilvánvalóan, hogy odavinni, akkor ki tudja, hogy hány drónt, ki tudja, hány ilyen speciális fényképezőgépet.
Nagyon sok minden megoldható, de valami nem éri meg. Igen, hogy valami annyira drága. Jó, megvannak a felvételek, leszálltatók, bementek a műhelybe, mert ugye mondtad, hogy maga a felvétel elkészítése a kisebb rész, és utána ezt betöltitek a szoftverbe, és hátradőltök, mert a szoftver magától mindent összerak, vagy itt azért kell a humán erőforrás? Erősen kell a humán erőforrás, meg lehet csinálni automatikusan is, de akkor nem lesz meg az a minőség, pontosság, ami a megrendelőknek ma már igénye. Az összeállításnál is vannak bizonyos áttörések és olyan alakzatok, amit fotogrammetriával nehéz megjeleníteni, és ebbe bizony kell emberi erő, bele kell nézni, hogy a szoftver mit csinál, és ezek különböző algoritmusok. Választani lehet közülük, különböző részfolyamatokat mi válogatunk össze, mi építjük föl ezt az egészet, és ez nagyon fontos, hogy ezt okosan kell csinálni, mert különben hibák csúsznak a gépezetben. Egy nagyon picit leegyszerűsítve azért elmondod magad a folyamatot, hogy egy picit megérthessük. Nagyon leegyszerűsítve arról van szó, hogyha több pontból, ugyanazzal a kamerával, ugyanolyan torzítással rendelkező kamerával, mire javító algoritmus is létezik, több pontból látunk egy adott pontot, akkor annak a helyszíne ismert, annak a helyzete ismert. Abban az esetben, hogyha a kamera helyzete ismert volt, ez sajnos kőkemény matek, itt ki kell számoltatni a szoftverről azt, hogy ezek a pontok hol voltak. Hogyha nincs elég átfedés, tehát nem látok elég helyről egy adott pontot, akkor ezt nem tudom pontosan meghatározni a háromdimenziós térben. És a szoftverrel arra kell vigyázni, hogy egyrészt egy háromdimenziós pontfelhő jön létre, ami színes, a valós színeket tartalmazza, hogy ezeket a pontokat hogyan kötjük össze. Ugye egy nagyon buta szoftver minden pontot összekötne mindennel, és egy nagyon nagy gubancot kapnánk. És ezt, amikor szakszóval lemesseljük ezt a pontfelhőt, ezt is okosan kell elvégezni, melyik pontokat köti össze. És a másik nagy problémának, az egész háromdimenziós témának a legnagyobb problémája abban van, hogy itt több millió, több milliárd pontunk van, ezt az interneten nem lehet megjeleníteni, egy nyomtatóra nem lehet ráküldeni, mert nem bírja el a memóriája. Tehát nekünk ki kell szelektálnunk a fölösleges pontokat. Ha van egy falfelületünk, az ugye akár 4 ponttal is leírható, miért kell 10 millió ponttal leírnom? De hogyha van egy barlang, aminek az összes cseppköve érdekel engem, azt viszont nagyon sok ponttal kell leírnom, tehát nagyon változó, hogy mekkora lesz a fájlméret, nem lehet előre meghatározni. Valamint nagyon speciális algoritmusok vannak arra, hogy kiszűrjék a hibás pontokat, meg a szükségtelen pontokat. A műsor első felében végig úgy neveztük a kamerát, amivel dolgoztok, a fényképezőgépet, hogy mérőkamera. Ugye ezt? Csak hogy miért mérőkamera, mit mér az a kamera? Szóval, hogy miért nem simán nevezzük kamerának, vagy fényképezőgépnek? A teret méri, tulajdonképpen a térképek azok valamilyen szinten koordinátorrendszerbe helyezett adatokból épülnek fel, és ezeket az adatoknak az egymáshoz képesti távolságát és irányát, tehát gyakorlatilag távolságokat mér, és a mérőkamera az egy olyan fényképezőgép vagy fényképezőgéprendszer, aminek az elrajzolásait ismerjük. Nem egy tökéletes kamera, de azért nyilván sokkal jobb minőségű, mint a hagyományos boltokban kapható fényképezőgépek, sokkal nagyobb méretű fényképeket is készít, hogy gazdaságos legyen, és az optikák is sokkal jobb minőségűek nyilván, hiszen ennyi felvételt feldolgozni nagyon nagy munka lenne rossz minőségű kamerával elkészítve, és az elrajzolások ismeretében ezeket helyre lehet húzni, ezeket a torzításokat, amiket ismétlen minden kameránál megvannak, tehát a legjobb minőségű műholdas kameráknál is léteznek ezek, csak szoftveresen helyre hozzuk őket, és ennek a kamerának egyéb járulékos berendezése is vannak, ez akár több fényképezőgép is lehet, egy számítógépet is tartalmaz egy geodéziai GPS rendszert, ami folyamatosan rögzíti a képeknek a koordinátáit, egy tájolót, ami a kamerának a dőlését rögzíti, valamint sok esetben tartalmazhat olyan berendezéseket, amik biztosítják azt, hogy mindig lefelé nézzen, hogyha a repülőgép esetleg dől, akkor is. De akkor folyamatosan úgy fordul, hogyha a gép mondjuk így fordul, akkor ez az eszköz pedig így? Bizonyos limitáció mellett igen. Jó, de ez automatikusan, szóval nektek ebben nem kell belenyúlni ott a gépen, hogy nem, ez teljesen automatikus. Jó. Akkor én például, hogyha van otthon egy 3D nyomtatóm, ti megcsináltátok a bakonyt, akkor én otthonra ki tudom kisméretben nyomtatni a bakonyt? Így van, a megfelelő méretarányban. Ha színes 3D nyomtatód van, akkor meg akár színesben is. A legújabb technológiák már ezt is lehetővé teszik. Mert ugye itt kapsz egy 3D-s rácshálót, és arra kapsz egy fotót, amit rá lehet húzni, ezt 3D nyomtatóval színesben is ki lehet nyomtatni. És az nyilván akkor mondjuk az nem tudom, 1000-hez lesz, egy méretarányát tekintve, de az mennyire lesz, az teljesen 100%-osan helytálló, hogy azon én túrákat fogok tudni majd mondjuk tervezni, most mondtam valamit, szóval hogy teljesen 100%-osan ezt a felvételnek a felbontása és a pontossága határozza meg. Amikor azt mondjuk, hogy fél centiméteres felbontás vagy felvétel, akkor azt jelenti, hogy már a fákon a levelek kezdenek látszani. Hogyha azt mondjuk, hogy mondjuk 1 méteres felbontás vagy egy felvétel, akkor az autókat nehéz azonosítani rajta. Tehát már magának a felmérésnek a részletessége ezt meghatározza. Utána az, hogy ezt milyen felbontásban rendeljük ki, tehát hogy hogyan adjuk ezt át, nyilván az is egy kérdés, és az, hogy a nyomtató mit bír el, vagy te azzal mit nyomtatsz ki, annak milyen a felbontása, ez is meghatározza.
a környezetvédelmi szempontból, mert mondjuk a lézeres vagy pedig a radaros, annak van ilyen környezetkárosító hatása. A lézeresnek mi, a radarosnak mi, ennek most így elkezdtem gondolkodni, hogy vajon mi lehet, maximum az, hogy repültök. Hát maximum, igen. Itt kétféle távérzékelési módszert, fényképezési módszert különböztetünk meg, az egyik az aktív, a másik a passzív. A radar és a lézerszkenner, vagy más néven a lidar, az az aktívba tartozik, hiszen az általunk kibocsátott energiát sugározza vissza a felszín, ezt érzékeljük. Tehát mi magunk világítjuk meg a felszínt. Lehetne a fényképezés is aktív, ha mondjuk vakut használnánk, tehát nyilván, ha mi világítanánk a felszínt, és az szóródna vissza. Ugye a sima fényképezés a napfényből érkező energiának a visszavert hányadát és némi szórt hányadot érzékel. Tehát már eleve el lehet mondani, hogy nem bocsát ki semmilyen káros anyagot vagy információt. A radar esetében azt lehet mondani, hogy szintén egy nagyon hasznos módszer, sőt valamire csak az használható, és ugyanez a lézerszkenner is, tehát minden technológiának megvan a maga saját előnye, és kizárólagos felhasználási területe, például barlangban kizárólag lézerszkennerrel mérnénk fel mi is, hiszen az a leggyorsabb megoldás ott, és ott nem is okoz túl sok kárt. Ellenben viszont a fényképezés... túl sok kárt? Egy barlangban például? A barlangban mondjuk lehet, hogy a fényképezés okozna több kárt, bármilyen meglepő, hiszen ott vakut kéne használni, és a barlang felületén megjelennének bizonyos csírák, bizonyos folyamatok elindulnak, amik bontják a kőzetet mondjuk, a cseppköveknek ártanak. Tehát a barlangokat megvilágítani, azt nem is nagyon engedik, tehát vannak turisták számára kijelölt szakaszok. Most látunk erről ugye képeket. Igen, ez egy lézerszkenner, ez egy terepi lézerszkenner, levittünk a Pálvölgyi barlangba, és ott kipróbáltuk, hogy milyen szinten lehetne beszkennelni egy bizonyos járatot, ezt mások is megcsinálták. Egyébként direkt egy olyan járatot választottunk, ami korábban nem volt 3 dimenzióban felmérve, hogy ezzel is több ismert szakasz, tehát így 3-dimenziósan ismert szakasz legyen, és ezzel a felvétellel valószínűleg áramlástani vizsgálatokat fognak végezni, megnézik, hogy hogyan áramlik a levegő a barlangban. És mint láttuk, teljes sötétségben történt a felmérés, a lézerszkenner ezeket a nyalábokat kibocsátotta, azok nagyon-nagyon rövid ideig pásztázták a felszínt, és utána újra teljes sötétségbe borult a barlang, mint a fényképezés, és sokkal nagyobb energiájú fény világítaná meg a barlangot, teljes felületen, és a felkészülés is hosszabb idő, és sokkal nehezebb is összerakni a felvételeket. Ilyen esetben fényes felületek külön problémát okozhatnának, nedves visszacsillanó részek. Tehát itt is speciális spektrumú lézerszkennert kéne használni, speciális fényű, színképű. És ebben az esetben például a lézerszkenner sokkal jobb. Ami viszont a lézerszkennernél problémát jelenthet, hogy van egy úgynevezett eye safety distance, ami azt jelenti, hogy bizonyos távolságon belül állva meg lehet vakulni tőle, bizonyos védőszemüveget használnak azok, akik a lézerszkennelést végzik, meg kihúznak egy szalagot, hogyha mondjuk egy utcát kell beszkennelni, ott járókelők ne nagyon mászkáljanak. Na most ezt mi tovább gondoltuk, mert ugye ott azért madarak repkednek, rájuk nem tessen ki védőszemüveget, tehát egy természetesen területen lézerszkennellel dolgozni, az önmagában problémákat vet föl. És amikor ez repülőgépen van, az sokkal nagyobb energia. Azt látni kell, hogy ezek a 60 méterig, pár száz méterig egy bizonyos sugarú kört bezáró lézerszkennerek, ezek már eleve ilyen 10 méteres, meg 5 méteres eye safety distance-eket határoznak meg nekik, de amikor nagy magasságból repülőgépről lézerszkennel valaki, hogy a felszínről értelmezhető információt és kellő részletességet érjenek el vele, az nagyon nagy energiájú lézerszkennereket szerelnek oda be, és ez már problémás lehet. A radarra áttérve, tehát a radarok nyilván közismert, tehát ott teljesen más a helyzet, mikrohullámú sugárzásról van szó, ennek a veszélyei szerintem mindenki számára, vagy legalábbis tehát általában ismertek, tehát káros hatásai vannak, és a radar inkább arra való, hogy nagyon nagy területeket nagyon gyorsan mérünk fel vele, és az energia az már ne okozzon nagyon nagy kárt olyan távolságról, kis távolságról nem is szabad radart használni, és még az egyébként is külön engedélyekhez kötött, tehát ez egy nagyon speciális terület. És még egy területet nem érintettem, a szonár. Ezt általában mederfelmérésre vizekben használják, megállapítás nyert, rengeteg tudományos cikk született, ebből publikációk születtek, hogy a bálnáknak a partra vetődése és a korábban ilyen bálna öngyilkosságoknak titulált esetek, azok ezzel köthetőek össze a nagyobb hadgyakorlatokkal. Tehát a szonár egyszerűen megzavarta a bálnák tájékozódását, vagy nem ismert károkat okozott a jószágokban, és ezek partra vetődtek és elpusztultak. Tehát ezekkel a kockázatokkal nem kell számolni például a fotogrammetria esetében. Jó, de hát az óceánok mélyét nyilvánvalóan nem tudjátok ezzel a technikával. Persze, és ezre való a szonár. Igen, ami meg a bálnákat megőríti. Hát, sajnos. Jó, de úgy gondolom, vagy nekem az jött most le, hogy azért a lézer és a radar az
pontosabb. Nem, ez így nem, ebben a formában nem mondható el. Ezt nem ne jelentsem ki. Nem, ezt így ne. Jó. Minden távolságról más és más eszközt vetnénk be, és azt lehet mondani, hogy a fotogrammetria sokkal pontosabb és sokkal nagyobb sűrűséget lehet vele elérni. Most a szakembereknek lehet, hogy még körülbelül a fele-fele ezzel vitatkozna, de szerencsére ez most már változóban van, tehát a nagyon nagy felbontású fotogrammetriával sokkal nagyobb sebességgel lehet haladni, tehát a repülőgép gyorsabban, nagyobb területet mérünk fel, és sokkal nagyobb pontsűrűséget sokkal biztonságosabban lehet elérni, mint hogyha egy lézerszkennerrel nagyobb sebességgel haladunk, akkor az vethet fel problémákat, és mind kapcsolási szempontból, mind számítási szempontból a fotogrammetria az előremutató most jelenleg. Igen, de most nem szeretném a technikának elvitatni az érdemeit, csak még egyetlen egy kérdés, aztán elengedem. Csak hogy kvázi a lézer vagy a radar az letapogatja ugye a felszínt, és úgy kapok erről információt, ezért merném azt gondolni én, hogy talán az pontosabb információkkal szolgál, mint az, hogy konkrétan fényképezés zajlik. Itt is azt mondom, hogy részben igen, részben nem. Nézzük, hogy miért igen először. Jó, okay. Azért igen, mert a lézer és a radarral belátok a növényzetbe valamilyen szinten, hiszen a szórt fény és a radarhullámok elérik a talajt, sőt a radarhullámok sokszor még be is hatolnak pár centimétert, és onnan térnek vissza. Tehát meg lehet határozni esetleg egy alsóbb réteget. Radarral felmérték például különböző sivatagoknak az alsó kőzetrétegét a homok alól, nagyon nagy energiával. Tehát ezek olyan dolgok, mint fotogrammetriával lehetetlen lenne megvalósítani. Lézerszkenner, hogyha nagyon alaposan és lassan végezzük a felmérést, belát az erdő alá, és a talajszintet is meg tudjuk vele határozni. Ezt fotogrammetriával lehetetlen. Csak az a baj, hogy gazdaságosan lézerszkennerrel sem mindig lehetséges, ugyanis egy nagy sebességű repülőgépes felmérésnél nem mindig tudunk annyi pontot felmérni, hogy tudjuk, hogy melyik ért el a talajt. Tehát melyik sugárnyaláb ért el a talajt, és melyik tért vissza onnan. Tehát ez is csak részben bizonyos adat. Én ezt úgy mondanám, hogy egy ilyen másodlagos felszíninformációnk lenne, tehát egy olyan terepmodellünk, ami egy kvázi terepmodell. Na most arra jöttünk rá, hogy a nagy felbontású légitérképezéssel, tehát nagy felbontású fotogrammetriával szintén be lehet látni az erdőbe. Számukra az volt a megdöbbentő, és egy ilyen hatalmas fordulópont, amikor egy fenyőerdőt felvételeztünk, örökzöld, és kirajzolódott a fák törzse fényképezéssel. És nem értettük, hogy miért, és elkezdtük vizsgálni a történetet, és arra jöttünk rá, hogyha 2-3 pontból látszik egy fának a törzse, valahogy beszűrődik a fény, és látszik, és ezt azt vissza is látom a felvételeken, 2-3 felvételen megjelenik, akkor természetesen leképzi a technológia. Tehát megvan a fáknak a szára, fotogrammetria úton, amit korábban csak lidar tudott produkálni. És ekkor mondtuk azt, hogy ennek van jelentősége, nem olyan minőségben, mint ahogy egy lézerszkennerrel ezt meg lehetne csinálni, tehát az sokkal több pontot tudnak kinyerni a fák alól, de sokkal gyorsabban, hiszen a pászta szélessége, a nagyobb területet látunk be vele, sokkal gyorsabban, sokkal olcsóbban, 1/3 olyan költségen tudunk dolgozni ezzel a technológiával. Tehát rosszabb, de sokkal gyorsabb és sokkal hatékonyabb. És olcsóbb is akkor. És olcsóbb, és a felület meg sokkal részletesebb. Igen, és nincsen akkor káros hatása. Nincs. Akkor a lézernek meg a radarnak azért valamilyen szinten van. Vizsgálják. Jó. Miért fontos az, hogy most már akkor nagyságrendileg szerintem kijelenthetem, hogy ismerjük a technikát, hogy megértettük nagyjából, hogy hogyan működik. Ugye ezt így, nyilván te érted, de hogy így szerintem most már én is nagyjából kapizsgálom, és egy jó dolognak tartom, csak még azt a piacirést nem látom, ahova ez be tud férkőzni. Hát ezt mi sem mindig, ugyanis mi folyamatosan keresztük, mi fejlesztők vagyunk alapvetően, és nekünk ez egy komoly problémát jelent, hogy marketingeljük saját magunkat, meg hogy keressünk erre piacokat, és mi alapvetően környezetvédelmi beállítottságú emberek vagyunk, és a környezetvédelemnek erre nincs mindig pénze, tehát nagyon sok olyan kísérlet van, amit nyilván nem fizetnek meg. De azért mit tudnátok nyújtani a környezetvédelemnek, a parkoknak, A legnagyobb áttörésünk, ami tudományos szinten is eredmény, tehát a publikációkban is megjelenik, és nemzetközi szinten elfogadták, az egy olyan populációbecslési technológia vízimadár számlálásra, tehát általában borításmentes területeken nincsenek fák, tehát nincs nagy kitakarás, hogy nagyon nagy pontossággal lehet meghatározni madárkolóniáknak az aktuális állapotát. Tehát régen azt csinálták, de ez nem 3D, hanem ez a sima. Ez a sima, hát igazából vagy van nem, köze bocsánat, hozzá. Azt mondtam, hogy sima, ne haragudsz, nem Semmi akartam simázni, de hogy az a légi. Ez a légi térkép, fogalmazunk így, és itt le lehet számolni az egyes madáregyedeket, sőt meg lehet különböztetni azt is, hogy melyik fiatal példány, sok esetben, hogy melyik a hím, melyik a tojó, tehát ahol ez nyilván eleve lehetséges, és ez korábban nem lehetett, tehát légi térképeken nem lehetett olyan felbontást elérni, hogy egyáltalán lássuk a kulcsagokat, most pedig már a sirályokat elemezzük, tehát ez egy elég nagy áttörés, és korábban is lehetett nagy felbontású fényképeket készíteni drónokkal vagy sárkányrepülővel, de az, hogy 200 vagy 300 km/h sebességgel átszáguljunk 8-900 méteres magasságban a madaraknál, és észleljék a jelenlétünket, tehát ne zavarjuk őket, és az egész telep meglegyen, és emellett a sebesség mellett ne rendeződjenek át az egyedek. Mert az oké, hogy sárkányrepülővel
1 órán keresztül fényképezem a Velencei tavat, vagy valamelyik területeit, de az alatt a madarak visszatérnek a fészkelőhelyükre, elmennek. Tehát itt folyamatosan mozgásban, hogy több ezer példányokról beszélünk, ezt nem lehetett megvalósítani. És a helyszínen pedig, hogy a nádasban mi repül ki, ezt nem lehetett követni. És ez például egy jelentős dolognak tartjuk. Jó, akkor populációszámlálás. Ezen kívül mi az, ami még esetlegesen így segítheti a környezetvédelmet, vagy a nemzeti parkok mindennapjait? A degradáció felmérése, tehát kezdhetném itt a vörösiszap katasztrófával, amit mindenki elmond, mert aki ebben a szakmában, az mindenki felmérte. Tehát ott is egy nagyon jelentős dolog volt, hogy azonnal adatot szolgáltassunk, térképet szolgáltassunk a katasztrófa helyszínről, hogy lehessen tervezni. A mai napig egyébként az egyik minisztériumnak a honlapján fönn van a légi térképünk és zoomolható bőnk. Ez egy kicsi mini Google Earth-ként kell elképzelni ott a honlapon belül, hogy bármikor a kármentesítés kapcsán vissza lehessen nézni, hogy már rég elszállították onnan a káros talaj, de hogy ott volt-e vagy nem, vagy milyen volt az aktuális helyzet akkor azon az ominózus napon, vagy az utáni napon. És hasonló módon, amikor nem tudjuk ennyire exakt módon, hogy egy szennyezés van, de keressük a szennyeződést, például a Kis-Dunán, a Ráckevei és Roksári Dunágon kerestünk ilyen illegális szennyvízbeeresztéseket. Hagyományos felbontású felvételen ez egyáltalán nem látszik. Azért nem látszik, mert nagyon gyorsan eloszlik, viszont nagy a hozama, tehát jelentős károsodást okoz, jelentős szennyezést okoz, de nehéz detektálni. Nagy felbontású felvételen pedig konkrétan látszott, hogy hol engedik be ezeket a különböző anyagokat a természetbe, és így fel tudjuk deríteni, hogy hol vannak potenciális szennyezések, amit természetesen a terepen utána érdemes ellenőrizni. Ez azt jelenti, hogy nem kell az egész terepet bejárni, és a nehezen megközelíthető vagy esetleg megközelíthetetlen helyeken is meg lehet vizsgálni azt, hogy mi szennyezi azt a vizet, ami utána az egész szakaszt fogja érinteni. De akkor akár azt is meg lehetne csinálni, most csak arra gondolok, és kérdőjel van a végén, hogy mondjuk a magyarországi nemzeti parkoknak egy 3D térkép, amit mondjuk otthon megnézem, hogy jaj, hova menjek a hétvégén, a Bakonyba, vagy éppen Gemencre, és akkor végig tudom járkálni, hogy erre van reális lehetőség? Annyira, hogy a Google Earth ezt teljesíti jelenleg is. Tehát a Google Earth saját felbontásában ez működik, hiszen hogyha valaki letölti a szoftvert, most nem akarok reklámot csinálni nekik, de hát ugye igen, használják. de annak a felbontását te mondtad, hogy az hagy némi kívánnivalót maga után. Az igaz, de a hegyek jól látszanak rajta, a települések, ott vannak a bevásárlóhelyek, tehát erre van, de hogy akkor most muszáj említenem a Binget is, hogy a konkurenciájukat, és említsem, hogy az OpenStreetMap-et, tehát rengeteg olyan térképi alkalmazás van, ami nagy közönséget kiszolgálja, ez egy nagyobb felbontású dolog. És igen, egyébként érdemes volna, egyrészt érdemes volna, hogy bekerüljenek ilyen felbontású felvételek oda, vagy pedig, hogy legyen egy külön térségeknek, ahol ha valaki tudja, hogy ő mondjuk a Bakonyba szeretne menni kirándulni, akkor annak a hegységnek lássa az összes látványosságát, és 3 dimenzióban szemlélesse a helyet. Ez persze ez egy jó felvetés nagyon, tehát ezt mi is támogatnánk. Működőképes lehet mindenféleképpen. Biztosra veszem, hogy lenne érdeklődés. Igen, és a másik, a lenne érdeklődés, a világ legrészletesebb légitérképe. Ez ugye? Ez ugye az állatkert volt egyszer 2009-ben, amiből láthattunk is korábbi részletet, volt bejátszás róla. Ezt az állatkert megrendeléséből készítettük, az ő honlapjukon a mai napon ez böngészhető, látszanak rajta a nagyobb testű állatok. Ez 2 cm, 1,8 cm terepi felbontás volt, és ez a világ. Mennyire tudok bezúmolni, csak hogy akkor értsük, hogy mennyire tudok erre a térképre rázúmolni, hogy mennyire, mit láthatok ott? Most mondok egy nagyon buta példát, egy hangyát az aszfalton, vagy tudod, hogy így természetesen valami... nem. Igen, jó, egyértelmű, hogy nem, persze, hogy nem, csak hogy érted, hogy mi az, ami amennyire le tudok ott. Ezen a felvételen már egy földi kutyát lehetne látni, vagy valami hasonló, vagy egy nagyobb rákcsálót lehetne látni. Az más kérdés, hogy éppen akkor ezek az állatok kint voltak-e a kifutóban, vagy sem, de hát rengeteg állatot fel lehet fedezni, és ott rákattintva az adattáblájuk is feljön, tehát egy interaktív honlap készült, ami az akkori 2009-es követelményeknek nagyon megfelel, ma is nagyon, nagyon reprezentatív, de ezt a rekordot Pákozdon megdöntöttük, mert 0,5 cm-es, tehát fél centiméteres részletességű felvételt készítettünk, és direkt törekedtünk arra, hogy minél nagyobb sebességgel készüljön. Az állatkertnél fordított volt a helyzet, minél lassabban repülünk, biztos jó legyen. Itt az volt a cél, hogy megnézzük azt, hogyha nagy magasságban repülnénk, és akár több ezer kilométer/h sebességgel valami vadászgépben lenne a kamera, akkor is éles és nagy felbontású felvételeket készítenénk el, mert arányaiban ezt így lehetett szimulálni. És akkor ezzel ki lehetett alakítani azt, hogy a hagyományos felméréseket, amit eddig el tudtunk volna végezni pár településre, akár az egész országra meg lehetne ugyanannyi időn belül csinálni. Ennek ez volt az értelme. Katonai alkalmazása annyira nem jó, hiszen olyan magasan nem tudunk repülni ezzel a technológiával, és láthatóak vagyunk. Tehát sosem az a cél. Nagyon gyorsan húztok át, hogyha ez ugye lehetséges. Ja, nem tudunk, tehát ezért is egy teszt volt, de ennek az igazi értelme
az, hogy lehessen egy fél országot egy nap alatt fotózni. Ez azért nagyon lényeges, mert megváltozhatnak az időjárási körülmények egy felmérés eleje és vége között, és a kiértékelésben ez zavaró lehet. Vagy mondjuk, hogyha több nap alatt fényképezünk le egy folyamatot, akkor nem ugyanazokban a szakaszaiban kapjuk el. Tehát tudományos szempontból nehéz lenne következtetéseket levonni, nehezen lehetne kiértékelni a felvételt, meg ilyen részletességű felvételeket az ember nem biztos, hogy kézzel akar átrajzolgatni egy térképre, hanem szeretné automatizálni. Na most, hogyha a megvilágítás más az egyik felében a felvételnek, mint a másiknak, az ebben problémát okoz. De egy autószoftvert erre nem lehet fejleszteni? Vannak is ilyen szoftverek, amiknek ez a céljuk, több-kevesebb sikerrel ez működik, és hát ellenőrzést mindig igényel. Az, amit ugye Pákoz volt, igen. Hogy ott mondtad, hogy fél centi, ott akkor mi az, amire le tudok zoomolni Pákoznál? Általában azt szoktuk mondani, hogy legalább az 5-szörös a pixelnek az objektum, ami már úgy értelmezhető. Tehát itt nyilván azt lehet mondani, hogy egy ilyen 4-5 cm-es átmérőjű dolog, tehát mondjuk egy egér vagy egy hasonló méretű tárgy, az már azonosítható lehet azon a felvételen. Az, hogy azonosítható, az azt, hogy így tudom, hogy mi az. nagyjából meg tudom mondani, vagy az, hogy látom, hogy az az? Látom, hogy az az. Hogy egy egeret? Igen, ott már azért, hogy föl lehet ismerni, hogy ez egy egér. És az érdekes, hogy egy embert például nem lehet fölismerni, hogy ki az. Tehát az arcvonások azok még összeolvadnak, hiszen ez nagyon fontos, mert hogyha belegondolunk, hogy egy szem azért kisebb ennél a kategóriánál, tehát nem tudjuk megmondani, hogy a szeme hogy helyezkedik el, akkor nem tudjuk azonosítani az embert. Tehát mi direkt végeztünk olyan kísérleteket terepen, földi körülmények között, hogy megnézzük, hogy mi az a felbontás, ahonnan már ez ilyen mindenféle jogi kérdéseket vetne fel, ilyen személyiségi jogi kérdéseket, hogy azonosítani lehet valakit a terepen egy térképről, egy fotótérképről. És arra jutottunk, hogy fél centiméterig biztosan nem. Amikor vannak ilyen mindenféle rendőrségi bejátszások, hogy kitakarják valakinek az arcát, és ott vannak azok a különböző pixelek, és nincsenek randomizálva, csak tényleg el vannak homályosítva, tehát ki le van butítva a felbontás az emberi arcnak, az olyan fél 1 centiméteres felbontás, és azt azért csinálják, hogy ne ismerjék fel az embert. Na most, amit légitérképezéssel, levegőből, repülőgéppel el lehet érni, tehát hangsúlyozom, hogy repülőgéppel, a sebesség miatt, az nagyjából ez. Tehát az emberek mind nem azonosíthatóak, csak valami járulékos dologról. Mondjuk tudjuk, hogy milyen színű ruha volt rajta, és tudjuk, hogy ott tartózkodott. Tehát ilyen szinten már azért van rá esély, de egy autót is nagyon lehet azonosítani, mert tehát típusok vannak és színek. Hogyha tudjuk, hogy valakinek olyan színű autója van, és ott tartózkodhatott, akkor is csak sejteni fogom tudni. Igen, de ezt már 1 méteres felbontásról is tudnám sejteni. Olyan, persze, tehát innentől kezdve szerintünk ez nem vett föl annyira. Nem, a személyiségi problémákat szerintem sem. De ez a technika az optikáknak kell fejlődnie? Hogy ez olyan legyen, hogy az őszhajszáladat lássam? Hát ez a technológia az érzékelőknek elsősorban, az optikáknak is természetesen, mert hogy min keresztül lőjük át ezt a felvételt, az nagyon nem mindegy. Az érzékelőknek kell nagyobb felbontásúnak lenniük, és kisebb elemi pixel méretűnek, ugyanis a bemozdulás, mi ezt képvándorlásnak mondjuk, az akkor jelentkezik, amikor a pixelnek a méretét meghaladja, vagy megközelíti az elmozdulása a felvételnek, ahogy megcsúszik az érzékelőn. Ezt most így egyszerűen tudnám kifejezni, és hogyha ez megtörténik, akkor életlen a felvétel, és romlik a minőség, le kell kicsinyítenem, és azt mondanom, hogy ez kisebb minőségben jó. Tehát most ezt így tudnám mondani. És az érzékelőknek nagyobb érzékenységűnek is kell lenni, hogy gyorsabban tudjanak fényképezni, tehát kisebb záridővel, rövidebb idő legyen a megvilágítás. Tehát alapvetően ez az érzékelő és az optikának az együttes. És valaki olvasás, a számítógép, hogy mennyi idő alatt szedem ki a fényképezőből az adatot. Mert ha feltorlódnak a képek, akkor megáll a folyamat, és üresben repülünk. De a technika tart arra, hogy mondjuk, nem tudom, 2 év múlva, hogyha találkozunk, akkor tudunk, vagy tudtok majd olyan képet csinálni? Ha szükség van rá, akkor igen. Nem, de hogy meglátásotok szerint szóval, hogy így most halad arra a technika, hogy ez átidható legyen, meg azok a szoftveres megoldások, amiket mondtál? Hogy megfogtál nagyon, mert régen azt vettem észre másokon, mindig az volt a legjobb technológia, amivel éppen bírtak, és jobbra nem volt szükség. Tehát mindig azt hallottam, hogy miért van erre szükség, hát mi ezt tudjuk, és mindig tudtuk használni. És akkor mindig találtunk olyan igényeket, aminek az a technológia megfelelt, mert tudta hozni azt, amit éppen kerestek, és szükség volt rá. És most én mondtam azt majdnem, hogy de hát minek ennél nagyobb felbontás, ki tudja. Hát lehet, hogy egy idő után majd szükség lesz. Simán lehet. Meg hát a másik része az, hogy optimalizálni, ugye ezt beszéltük, hogy olyan 3D-s képeket csinálni, amin vannak mozgó részek. Van ember, mondjuk az állatkertben van állat. Azt mondtad, hogy ez nagyon sok drón kellene, és akkor lehetne megoldani, de az a technika, hogy mégsem kell annyi drón, az elméletben az működőképes lehet? Az fizikailag nem, hiszen ezeket a testeket be kell látni. Hogy akkor mindig, tehát azok a pontok azok nem kellenek. lehet szoftveresen annyit csalni,
Lehet, de az már rajzolás, tehát az már valami grafikai feladat lesz, vagy valamilyen filmes technikai feladat, és mai nap is van animációs film, tehát igazából itt az a kérdés, hogy mennyit akarsz a valóságból, és mennyit akarsz kitalálni bele. Úgyhogy azt gondolom, hogy ha valóságot akarod, akkor nem lehet túl sok fényképálláspontot elvenni, mert egyszerűen lesznek részek, amik üresek lesznek. Ez egy modellen 50% igazság, 50%. Így van. Az előtt felvételen is láthatod, hogy szakadások voltak. Voltak olyan részek, ami nem látszott a repülőgépről egyáltalán, és ott lyukas volt a modell. Egyszerűen beleláttál, üres volt. Tehát, hogyha kimarad egy kamera, vagy több, akkor ilyenek lesznek. Hova tovább végeztünk? Mármint, hogy lehet a műsoridőnk, ezért kérdezem, hogy hogyan tovább, vagy hova tovább? Mik a célok? Hát a célunk az lenne, hogy ez meghonosodjon Magyarországon is ez a technológia, mert mikor mi ezt elkezdtük, a világon nem volt még ilyen, és most pedig, amikor már rutinszerűen csináljuk, már máshol is kezdik ezt átvenni, vagy pedig feltalálni, megvalósítani, hiszen az igények mindenhol hasonlóak a világon, és kezdik behozni, vagy már ki tudja, lehet most itt beszélgetünk, és valakik már nagyobb felbontással dolgoznak, nem állíthatom, hogy nincs így, és az lenne jó, hogyha ezt lehetne a gyakorlatban is viszont látni többször, mert most is azért nagyon sok nagyvárost fényképeztünk idén is, tehát, és természetesen területeket is, tehát vannak munkáink, de jó lenne, hogyha ez elterjedne. Nem is muszáj, hogy általunk, csak hogy egy kicsit úgy átlássuk a környezetvédelmet és a folyamatokat. Lássuk azt, hogyha ennyit veszek el a természettől, az mit okoz? Szén-dioxid mérlegben és egyéb más folyamatokban. Ugye most itt az illegális építkezésekről, meg ugye amit az előbb már beszéltünk. És a legálisról is mennyit engedélyezzünk. Hát, milyen bányaterületeket? Így van, pontosan, mert lehet, hogyha itt építik meg azt a bányát, vagy ide kerül ez a depónia, akkor annak a városnak tehát a levegője jobb lesz, most nagyon leegyszerűsítve a dolgokat, ez már városökológia és egyéb. És mi inkább erre koncentrálunk, hogy mi lehet tudtok akkor segíteni mondjuk városfejlesztés tekintetében. Most is így van, de hogyha ez nagyon foghíjas, és hogyha ezek az adatbázisok egyszer összeérnek, akkor olyan dolgokat lehet megmondani, részben számítástechnikai adatbázis úton, amikből lehet, hogy sokkal jobb döntéseket tudnánk hozni a jövőre nézve. Kedves városvezetők, például. Használják is. Jó, helyes. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Én köszönöm, hogy jöttem. Önöknek pedig a megtisztelő figyelmüket köszönöm a kollégáim nevében is, hiszen a Nielsen adatai szerint az Ozone Network Magyarország legnézettebb közösségi tévéje. Ezt az eredményt önöknek, a nézőknek köszönhetjük.